Üdvillő módon mindenkinek! Egy akutesztes videómban volt egy olyan apró kis megjegyzés, hogy hát annyi pénzből, konkrétan 600 forintról beszélünk, szoroz fel 1000 forinttal, ki lehet hozni egy 16 kWh-s akupakkot is, ha ügyes vagy, akár gyári dobozzal is, erre varjál gombot, 600-ért. Hát na, volt, aki egyből harapott is erre a dologra, és mondta, hogy hát akkor neki kellene 2-3 darab belőle, és még meg is fejelte egy kis munkadíjjal is természetesen, tehát nem várta el, hogy valaki ingyen rendeljen egy csomó cellát, meg házat és összerakja az egész mindenséget, viszont egy feltétele volt, minőségi legyen az akupakk akkor, mert arról volt szó, hogy ugyanolyan pont, mint egy Green Bull, pont ugyanazt tudja, teljes mérték, ugyanazt tudja. Körbe hiszem, maradjunk annyiba. De ugyanazt tudja, így volt a szó. Viszont mikor már ugye gyártásra kellett kerülni a sor, akkor már úgy mindenki elhallgatott, akkor onnantól kezdve már nem volt releváns senkinek se, hogy itt a kupakkot építgessen meg, stb. A beszélgetés az nagyon-nagyon megy. Na, kérlek szépen, a Zoli bácsinak is szöget ütött a fejébe ez a hozzászólás lánc, és azóta itt rágta a fülemet, szó szerint már majdnem lerágta a fülemet a helyéről, hogy de vegyünk már cellát, de vegyünk már! Na, azt mondtam neki, hogy AliExpressről nem veszünk cellát, mert hát az olyan bizonytalan, mint a nyuszifülemnek a vacsorája. Érted, nem vagyok ott, akkor nem kapja meg. Hát, mikor ott vagyok, akkor kapja meg. Tehát az olyan bizonytalan, hogy az nem kifejezés, és mondtam neki, hogy rendeld meg magadnak. Azt majd, ha megvagy, akkor majd összerakjuk neked szépen ügyesen. Ha akarod, csinálunk róla videót. Ha nem akarod, akkor meg nem csinálunk róla videót. Azt mondja nekem, hogy hát ő nem meri berendelni, meg nem is ért hozzá, meg stb. Meg hogy ő kínlódjon ott vele. Hát mondom, én meg nem veszem meg neked. Garantáltan nem fogok neked kiadni annyi pénzt gyakorlatilag. Amennyit kéne, tehát érted, elmentünk ketten az Zoli bácsival az AliExpress világába, és akkor úgy feljártunk egy csomó ilyen online boltot, és így a térdünkig lejártuk gyakorlatilag a bűrtmán egy az egybe, amikor találtunk is olcsót, és azt mondta, hogy Lengyelországból fog jönni a csomag, és gyorsan jön, EU-ból jön, stb. És a legolcsóbb ajánlatot kerestük meg. A legolcsóbbat, de sajnos a fémházzal nem fértünk bele az árba. Hát ez van, nem tudunk mit csinálni. Viszont, ugye, mint ahogy mondtam, Zoli bácsi nem akarta megrendelni saját néven. Hát mondtam neki, hogy akkor én megrendelem neked, de a te kártyáddal fizetünk. Bármi baj van, te buktad a pénzt, én rajtam ne követelt számol egyáltalán. Én mondtam, hogy ne vegyél innen semmit. És hát ez van, és hát na, megrendeltük, maradjunk annyiba. Hát egy ilyen jó 1,5 hét gyakorlatilag. Sőt, nem is volt 1,5 hét, igen. Hát 7 munkanap alatt, na 1,5 hét, ott van, az csak jól mondom. 7 munkanap alatt itt volt a csomag, konkrétan a mai napon csörög a postás. Viszek egy csomagot, ott hol vagy? És akkor mondom neki, hogy itt hol vagyok, gyere nyugodtan. Azt mondja, hogy nagy doboz. Mondom, nehéz. Azt mondja, nehéz. Akkor mondom, nem egy doboz. Ja nem, hozzá talicskát, azt mondja. Na akkor kezdtem el úgy izgulni, hogy igazán, hogy na most van baj. Most vagy megkaptuk a cellákat, vagy nem tudom mi van, vagy csak küldtek nekünk sódert. Szóval tehát itt van. Eljött. Nem hazudott az eladó, valóban elküldte. Annyit a lengyelországi szállításról, hogy Németországból jött, de hát minket ez nem csinál egyáltalán. Időben eljött, ahogy ezt megígérte. Hát, hogy milyen minőségi cellákról beszélünk, azt nem tudom megmondani, mert még nem láttam. Nem volt idő vele foglalkozni. De itt van. És tényleg nehéz. Hát most vagy téglákat kaptunk, vagy nem tudom, de hát remélem, hogy nem téglákat kaptunk, de most hogy ki fogjuk nyitni, hogy akkor lássuk, hogy mit kaptunk, úgy igazából. Természetesen össze kell ezt rakni, és majd le kell ezt tesztelni, de először nézzük meg, hogy mit kaptunk. Nézzük! Komolyan nem láttam még. De ha hiszed, ha nem, még nem láttam. És az Zoli bácsi se látta, mert én itthon nem is tudná látni, úgyhogy én nyitom ki először. Hát ha már az én címemre kértük, akkor így járt. Nem ő látja legelőször, hanem ti. Hát majd ő is fogja majd látni természetesen, de ti hamarabb fogjátok látni. Hűha! Hűha!
Ebben már valami van. Első körben kapunk egy ilyen kis lemezfüleket. Hű, de vastag, hé. Öregem. Na ez vastag a javából, meg némi kis önzárós anyát. Egy darab lemezkulcsa. De mi van benne? Téglák? Vagy elemméretű téglák? Azt a betyárte. Ó, be van csomagolva, ez egyszer tény. Na de el is várt egy ilyen dolognál. Hallod, itt van? Hát nem mondod komolyan. Zoli! Megfogtuk az Isten lábát. Nem szabad ilyet mondni. Istenbe vét hiába, nem egy szádra. De bizony itt van. Azt a betyár! Hát itt van! Na gyerek! Hogy azt mondja? LiFePO4 Battery Grade A. Aha, persze. Grade A. Igen, én meg most jöttem le a falvédőről. 320 Ah, 3,2 voltos. Full load voltage 3,65 volt. Cut-off voltage 2,5 volt. Please do not throw away batteries carelessly. Óvatosan kezeljük a dolgokat. 23 kg egy csomag, de. Na akkor, azt mondja, itt van még egy. Még egy. Meg még egy. Talán mi van még a dobozban. Semmi. Szigetelő nincs közben. Tehát csak az összekötő lemezek vannak közte, meg a anyák. Na, szemrevételezzük a... Minden jó. Azt hittem az egyik üres. Nem, így fent úgy pukok. Érdekes. Nézzük akkor a dolgokat. Ott a kis QR code. Hát nem tudom, hogy rá fog-e fókuszálni a kamera, vagy nem. De hát ha. Ja, csak lehet, hogy így jobban. Pozitív terminál. Aha, ezen a pici csavaron. 320 Ah, persze. Na jó, persze, ugye a kivertő amperekről beszélek, én nem arról, hogy a kapacitásról. Így egészséges a cella. Nincs leütve a sarka. Ott tényleg tök jól. Nincs szétkarcolva, stb. Akármi. Ott mondjuk van rajta egy pici kis ütőülés. De hát ez még nem halálos. Az első szériát azt ugye itt vettem. Na de. Hát enyhén szólva ez már most se szögletes, nemhogy még mi lesz ezzel később. És még jönnek azokkal a dolgokkal egyesek, hogy itt jó, itt meg befele van horpadva, ha látod. Hát remélem, hogy látszik, hogy középen van hézag. Jó. Erre fel. Aha. Na. Ennyit érjük. Ha fent ér hozzá, akkor olyan hézag van. Ha lent ér hozzá, akkor meg olyan hézag van. Ezen az órát is van hézag. Na jó, ne legyünk ilyen szigorúak, a legolcsóbb cellát vettük el, amit csak van, szó szerint. Szóval nem szabad nagyon szigorúnak lenni, csak úgy érzéssel. De hát ugye, attól függetlenül megnézhetjük a többit is, hogy mit mutat. Ez egész jó. Na ez is egész jó. Tehát nem mindegyik cella olyan, alapvetően. Csak ez már egész jó, majdnem felfekszik. Hát egy kicsit azért így mozog, ha megnézed az idejét. Na, mindegy, cella, érted? Jó van. Próbáljunk meg itt egy kicsit méregetni, vagy valami. Mert az lesz még itt a érdekességi kör. Hozok mérőeszközt. Szóval tehát mérjünk.
Na, komolyodjunk meg. Ezzel nem lehet megmérni. Csak hülyéskedek. Ez nem arra való, ezzel csak feszültséget tudsz mérni. Ez való arra, hogy megmérjük, hogy mit kaptunk. Elindítjuk. És akkor valahogy beállítjuk a kamerát, hogy a kamera is lásson belőle valamit. Ugye a tönkön fogok mérni. Belső ellenállást akarok mérni konkrétan, meg feszültséget is egyben. Nagyon remélem, hogy látszik. 21 és 20 millió között változik. 3,277. Melyek a hátsó cellára. Jöjj, te itt nagyon baj van. 26, 27? Hát, csak rossz az érintkezés, várjál már. Aha, jó, az érintkezés volt rossz. 23 millió és 3,275. Már különbség van a két cella között. Hát mi lesz még? Hozok egy másikat. Jó, 21 millió most. 3,276. És akkor lássuk a negyediket, ami itt van. Na, 20-21 között. Akkor tehát kettő már egyforma. Ez jó hír mindenféleképpen. A lényegi kör, hogy sorba kell ezt majd rendezni majd valahogy a cellákat, de hát sokra nem megyünk vele. Ide komoly balanszer kellett, mert ezt egy sima balanszer nem fogja megoldani nekünk. Itt kapásból arra számítok, hogy ahány cellafeszültség, annyi féle lesz majd gyakorlatilag. Na de hát, olcsó húsnak híg a leve, ezt úgy lehet mondani. Ez ilyen, kérem szépen. És ugye nem én vállaltam be, én nem adtam volna ezért pénzt, hogy őszinte legyek. Én inkább azt mondtam volna, hogy vegyünk jót. Ha már veszünk, vegyünk jót. De jót AliExpressen nem kapol, meg nagyjából sehol se nem kapol A minőséget, én szerintem továbbra is állítom. Ugyanis ami jó, az nem ilyen csatlakozóval van, hanem dupla csavaros, stb. Bár típusa válogatja alapvetően. Na mindegy is, nincs jelentősége. Megvannak a cellák, hát láttuk, hogy azért valódi cellákat kaptunk, nem homokkal kitöltött valami kis dobozkákat, valóban van belső ellenállása, hasonlít is egyébként a vasfoszfáthoz, maradjunk annyiba, lötyög is benne a lötyi. Ebben jobban lötyög. Ebbe is lötyög, jó, oké. Lötyög benne a lötyi. Hát ezeket ugye nem igazán szabad ugye így üzemeltetni, így ebbe az állásába. Én azt olvastam, legalábbis a PDF-be azt olvastam, hogy ezt csak így állítva szabad üzemeltetni. Ennek ellenére ugye a gyártóknál azt is lehet olvasni, hogy így szigorúan tilos ebbe az állásába. Nem szabad konkrétan. Ha viszont már így állítod, hogy csak az egyik elektródát érje, akkor már rendben van. Hát nem tudom hova tenni alapvetően, már csak abból a indokból is, hogy akkor miért mondta az EVE gyártója azt, hogy szigorúan tilos felborogatni a cellákat, de nem így, ettől nem lesz baja, használni nem szabad, érted? Tehát attól, hogy így van egy picit, attól nem lesz semmi baj az égvilágon, hanem akkor lesz baja, hogyha így kezded el tölteni, meríteni. Tehát szigorúan talpára kell tenni, és akkor lesz jó. Úgy szabad használni, és össze kell őket kompresszálni, közte valami kis szigetelővel természetesen. Na, ezt valahogy összerakjuk, és még kell hozzá egy BMS is egyébként, és akkor meglátjuk, hogy mit lehet ebből kihozni, mert maradjunk annyiba, hogy annak ellenére, hogy én nem hittem benne, hogy megjön, ide ért hozzám. Szóval folytatjuk. Annyi a lényeg. Következő videóig is. Na csá!